Kedves közönségünk, most pedig Kovács Sándorné következik, Borsos Szentgyörgyről. Ám odafent a hegy oldalába, ül két juhász gyócsink bevatyába. Amint ketten ott fenn beszélgetnek, azt mondja a gazdag a szegénynek. Hallod-e te szegény juhász legény, tele pénzzel ez a kövér erszény, megveszem a szegénységet tőled, rajad a súl, add a szeretődet. Haj az a pénz volna csak foglaló, ezer annyi benne borra való, fél világot adnék rajadásul, a szép szerető mégse adom másul. Haj az a pénz ismét el is fogyna, se szeretőm, se pénzem nem volna, akkor volnék én igazán szegény, juhász legény, szegény juhász legény. Suba-suba, göndör szörű suba, nem adnám én, ha tökölé oda, mert az ököl csak járomba való. De a suba szép asszony takaró. Amott-amott jön egy juhász alföldi, a sejem nyerge majd a földet söpöri. Leszállott a nyerget felszorítani, még az éjjel szilaj csikót fog lopni. Amott-amott látok én egy pallagot, még én oda holnap délbe elhajtok. Oda jár egy bacsok is jany eplezni, még én azzal szívet fogok cserélni. Amott-amott látok én egy bacsolyát, ez szürke szamáron hurcoltassa maga. Szürke szamár csörgős kocsi utána, enyém leszel, bacsolyány, nem sokára. Szürke szamár, csörgős kocsi utána, enyém leszel, alföldi bacsolyánya. Amikor a jó Isten a földön jár, bánatába teremtette a juhát. Ha a juhász nem teremtette volna, a zsandárnak semmi dolga se volna. Ha a juhász nem teremtette volna, a zsandárnak semmi dolga se volna. Köszönöm.